Akarsz Magyarországon színvonalas természetfilmeket csinálni? Mondhatnánk azt, hogy nem lehet, mert nincs rá igény, vagy csinálj magadnak műhelyt. Állíts össze egy csapatot. Egyszerre kell élni a nappal, a holddal, a vizek áradásával, a hideggel és meleggel. Soha nem ellene, mindig belesimulva a világ összhangjába, írta Márai Sándor. Minden természetfilm, csak növények, állatok, élőhelyek legyenek benne. Az a valódi kihívás és a megmutatandó, hogy a természet maga hogyan működik. A legtöbb ember azért nézi, hogy megtudhasson egy élőhelyről, egy állatról olyan dolgokat, amiket ő nem tudott. Erdőlakó Kriadó! A bükkös, rettenthetetlen kétéltű vándora felébredt téli álmából. A foltos szalamandra, ha egyszer megérzi a víz szagát, nem ismer akadályt. Vagy mégis? Na? Ja, csak így nem. Sokféle természetfilm van. Ahányfélék a természetfilmesek, annyiféle természetfilm készül. A természetfilmezés igazi csapatmunka. Minden csapattagnak megvan a saját feladata, más csinál az operatőr, a technikus, a rendező. Ez egy kollektív műfaj, bármennyire is egyedül fogjuk azt fotografálni, és rendezzük, és szerkesszük, és írjuk a szöveget, akkor mégis a vágóasztalon valaki csak megvágja, meg segít nekünk, meg zene, és így tovább. Annak van oka, hogy miért választ egy természetfilmes egy bizonyos témát, és annak is van oka, hogy miért és hogyan csinálja meg. Nagyon sokszor kerülünk olyan helyzetbe, hogy el kell dönteni, milyen kamerát válasszunk egy forgatáshoz. Ha egy védett állatról készítünk filmet, akkor semmilyen körülmények között nem szabad őt zavarnunk a normális tevékenységében. Az alap a lessátor, mint egy eszköz. Nyilván ez nem egy kamera, ez csak segíti a kamerát elrejteni, meg a ott ülő embert. Kamera választásnál több szempontot is figyelembe kell venni. Izgalmasabb pillanatokat tényleg az ember vagy nagy szerencsével tudja elcsípni, vagy csak úgy, hogy kamerát telepít a helyszínre, amit ott hagy hetekig, hónapokig. Persze nagyon fontos az, hogy a lehető legjobb képet tudjuk megcsinálni, de időnként ennél fontosabb az, hogy az az állat, amiről éppen forgatunk, hogy fogja elviselni ezt a dolgot. Fontos, hogy ne zavarjuk meg azért is, mert szeretnénk a természetes mozgását, viselkedését látni és közvetíteni a nézők felé. Az ember használhat mondjuk vadkamerákat. Ez a fa nekem tetszik. És ahogy tanultuk, kesztyűt húzunk. Megpróbálom elátszázni. Jó, a képernyő kész. Hát ez csodára pillog. Oda is teszünk egy. 2 kamerát is kiteszek egymással szemben, így ha felbukkan valami, az 2 szögből is meg lesz. A szabadban kint hagyott forgatási eszközöket egy idő után az állatok megszokják. Legtöbbször kíváncsiak az állatok, és körbeszaglásszák, körbenézik ezeket az eszközöket, és hát ilyenkor születnek a legizgalmasabb felvételek.
Legtöbbször egy fajra próbálunk ráállni, amiatt telepítjük oda a kamerát, és kiderül, hogy a kamera előtt nem csak az egy faj fog megjelenni, hanem azon az élőhelyen szinte lehet azt mondani, az összes előbb vagy utóbb megfordul, odajön, elmegy a kamera előtt. A kamerán keresztül megismerjük annak az élőhelynek tulajdonképpen az élővilágát. Na, ez már kora reggeli kép lesz. Egy őszbak. A szaknyomában pedig hiúz. Ez őrült szerencse. Na nézzük az utolsót. Egy gímszarvas bika. Hát ez nem volt semmi. A kerecsen-sólyommal való forgatás kapcsán az volt a legnagyobb kihívás, hogy az ilyen félénk rejtőzködő életet élő állatokat hogyan közelítjük meg. A kerecsen-sólyom védelmét Magyarországon és Szlovákiában is videókamerák segítik. Ezek a kamerák arra is lehetőséget nyújtanak, hogy a nagy közönség bepillantást nyerjen a kerecsen-solymok életébe, és ezzel a madarak védelme nagyobb társadalmi támogatást kapjon. A webkamera telepítés az egy óriási kihívás. Rádiótávműködtetésűek vannak, a képet akár több 100 kilométerrel arrébb is az ember tudja látni, mondjuk az interneten keresztül. És így az emberek az internetes felületeken nézhetnek meg olyan állatokat, amiket egyébként nem lehetne megközelíteni. Olyan pillanatokat csípnek el, amit hát én, mint filmes, nem biztos, hogy meg tudnék csinálni, vagy megmernék. A medve oda ment ehhez a kamerához, és gyakorlatilag bekapta a kamerát, és beláttuk egészen a torkáig. Akkor lássuk, vajon hogy állnak a parlagisasok? Hoppá, az egyik szülőmadár. Látszik, miben töri a fejét. Ez itt bizony egy fészek foglalási kísérlet. Parlagisas védelmi programban foglalkozunk webkamera telepítésekkel is. Puszta kellős közepére, egy fészekre kiteszünk egy webkamerát, ott valahogy meg kell oldani az áramellátást. Napelemeket használunk. Azért fantasztikusak, mert akkor is tudnak dolgozni, és akkor is működnek, amikor az ember nincs a terepen, se a szagával, se az örejekkel nem zavarja az állat viselkedését. És így rengeteg információt be lehet gyűjteni az adott állatfajról úgy, hogy igazából nem éri őt semmilyen zavarás. A madarakat azért jó ilyen kamerákkal filmezni, és azért könnyű behatárolni, hiszen egy fészek van, ehhez a fészekhez mindig visszajárnak, nem változtatják a helyüket ellentétben akár egy emlőssel, amelyik minden nap akár más útvonalon jár. Az egyik első próbálkozásunk egy csőkamerával a Rákosi Vipera projekten belül valósult meg. Ez a kamera csupán 3 centi átmérő és 10 centi hosszú, és egy kábelen keresztül vezetjük ki a jeleket. Így úgy tudtuk az állatok közelébe rakni a kamerát, hogy egyáltalán nem zavartuk meg az ő természetes mozgásukat. A szakemberek tisztában voltak vele, hogy ilyen helyzetben csak egy valami segíthet. A gondos és szisztematikus megfigyelés. Kora tavasszal a kutatók egy speciális műszer segítségével nyernek bepillantást a szabadon eresztett viperák életébe. A videoszkóp akadálytalanul jut át a mesterséges telelőüreg bejáratán, és teljes hosszában megmutatja az üreg belsejét. Egy nagyon jó forgatókönyve volt a Nagyfa filmnek, aminek töredéke valósult meg. Úgy megcsinálni egy növényt, hogy azt az emberek szeressék a képernyőn keresztül, szinte érezzék az illatát, ez egy jó kihívás. A technológia pedig olyan szinten van ma már, hogy timelapse-et, gyorsított felvételt csinálni, akár egy évszakot összesűríteni néhány másodpercbe, az ma már nem jelent kihívást. A tölgymakra rengeteg veszély leselkedik. Éppen ezért, hogyha valamelyikük kicsírázik, és végül szárba szökken, az maga a csoda. És mint azt ez a fa a létezésével bizonyítja, csodák igenis léteznek. A petecsomók világra segítése a nőstények utolsó energiáit is felemészti.
Dunavirág forgatása az évekkel ezelőtt lehetetlen lett volna, egyszerűen technikailag nem lehetett volna megoldani. Meg kellett várni ezzel a filmmel azt, hogy megjelenjenek olyan érzékeny kamerák, amikkel lehet gyakorlatilag sötétben forgatni ezeket az állatokat. Sokféle kamera, sok kézben sokféle dolgot vett föl gyakorlatilag egyszerre. Volt a GoPro-k, telepített kamerák, amivel timelapse felvételeket csináltunk, kétfajta víz alatti kamera is forgott. Volt egy slow-mo kamera, amivel mentünk, volt egy nagy fényérzékenységű kameránk, amivel a nagyon sötét helyeken forgattunk, készültek felvételek drónnal, és ezen kívül még legalább 2 DSLR volt. A természetfilmnek fontos szerepe lehet abban, hogy egy fajt közelebb hozzon az emberekhez. Ha egy fajt ismernek is, az életéről nagyon keveset tudnak. Azokat az állatokat nehéz megszerettetni, amiket úgy alapból nem nagyon szeretünk. Ha belegondolunk, mennyivel nagyobb esélye van a megőrzésre egy óriás pandának. Nem véletlenül lett egy panda a WWF jele. Van egy csomó olyan állatfaj, ami első ránézésre utálatosnak, csúnyának, nem szeretem fajnak tűnik. Ilyen akár a parlagisas, vagy ilyen a rákosi vipera, de a pókszázlábú sem egy szépség. A természetfilmnek ez a feladat, hogy az életét és a védelmét is bemutassa a nézőknek. Itt jön be a dologba az, hogy a természetfilm hogyan segíthet abban, hogy egy-egy védett állatot közel hozni az emberekhez, megmutatni. Azt is el tudjuk érni, hogy ezeket az állatokat a filmeknek köszönhetően megszeressék ezek az emberek. A rákosi vipera. Magyarországon őshonos mérges kígyó, mely kifejlett állapotában sem nő 50 centinél nagyobbra. A kígyók arisztokratájának is nevezik, mert emberre nem támad. A rákosi vipera visszahúzódó életmódot folytat, kerüli az ember közelségét. A kihívás filmesként az emberek többségének a meggyőzése volt, akik nem kedvelik a kígyókat, de adott esetben egyenesen félnek vagy gyűlölik őket. Nagyon nagy kihívás volt a rákosi viperán, hogy egy ekkora mérges kígyót meg tudjuk mutatni, úgyhogy az szerethető legyen. Úgy tudtuk talán egy kicsit megtörni a jeget, hogy egy személyes történetet csempésztünk bele, kimondottan egy kígyónak a személyes történetét meséltük el. A zenében, a látványvilágban igyekeztünk ezt a rejtelmességet, szépséget előhozni. Ez a film erről a lehetetlen dologról próbálta meggyőzni a közvéleményt, hogy ezek a kígyók kicsik, védtelenek, és hogyha nem vigyázunk rájuk, akkor végleg eltűnnek. Amikor a természetvédelmi őrökkel vagy madarászokkal terepen vagyunk, és fölnéznek az égre, és valami kis árnyot kirajzolódik, de megmondják, hogy a faroktollán milyen szín van, és abból rögtön megmondják, hogy tojó vagy hím, és hogy melyik fajhoz tartozik. Ez egy fantasztikus dolog, akik ennyire ismerik a madarakat. Nagyon kell a segítség a terepen ahhoz, hogy mi filmesek el tudjunk boldogulni, mert kell egy olyan ember, aki egyébként kontaktban van az állattal, és oda tud vinni minket és segít. Természetvédelmi szakemberek munkáját próbáltuk megmutatni, hogy micsoda küzdelem, ha az ember meg akar őrizni egy fajt az utókor számára. A természetvédők és biológusok most azt vizsgálják, lehet-e a természetes odvakat mesterséges költődobozokkal pótolni. A papagájfélék családja az első helyen áll a madárkereskedelem statisztikai listáján. 2006 és 2010 között több mint 1 millió papagáj egyed legális exportját regisztrálták világszerte. Az arab-papagájok odvas, magas, kiemelkedő fák odvaiban fészkelnek. Hogy tudjam őket filmezni ilyen magasan, meg kellett tanulnom az alpin technikával való kötélmászást. Szükségem volt egy svenkre, de hát nem tudtam így egy ilyen finom mozdulattal ott a levegőben egyensúlyozva megcsinálni. Úgyhogy megkértem a kutatókat a talajszinten, hogy forgassák el a kötelet valamelyik irányba, és akkor én csak tartottam a kamerát stabilan, és gyönyörű svenk lett belőle az esőerdő fölött a lombkoronáról.
Nem tudok elképzelni új természetfilmet, hogyha nincsenek légi felvételek. Törekszünk arra, hogy a kamerát elhelyezzük olyan eszközökön, amik képesek így mozgatni. Sok eszköz van, amivel ezt meg lehet tenni. A drónok világában ma már ugye könnyű röptetni egy kamerát egy drónnal. Könnyen szállítható, elvihető nagy távolságra is. Van lehetőség gyorsabb gépekre, amikkel nagy látványokat lehet csinálni, nagy hegyeket lehet átrepülni, ilyen mondjuk egy girokopter, vagy egy helikopter, vagy egy kis ultralight repülő. Mindegyiknek megvan a nehézsége. Motoros siklóernyővel repülünk, onnan lehet kézből is filmezni, vagy olyan mini állványról, amelyik nincs kapcsolatban a motor rezonanciájával, és nagyon szabadon lehet dolgozni. A Kárpát-medence. Európa legnagyobb hegységközi medence együttese. A földtörténet évtízmilliói során a Kárpátok kiemelkedésével, az ősi hegységek süllyedésével és az egykori tengermedencék és jégkorszaki és jelenkori feltöltődésével változatos domborzatú medencevidék alakult ki. A középhegységek, a dombságok, a folyók és a szél által feltöltött síkságok és alföldek, valamint a tavak, a folyók és a lecsapolt mocsarak különlegesen sokszínű, változatos élővilágnak nyújtanak meg annyi élőhelyet. Egy természetfilmben olyan barlangokat is meg lehet mutatni, ahova egyébként nem jutnának el az emberek, vagy azért, mert nagyon nehéz oda lemenni, például víz alatt van nagyon mélyen, nagyon távol a bejárattól, vagy olyan mértékben védett, hogy a gyakori látogatás tönkretenné vagy károsítaná a barlangot. Ilyen esetekben a természetfilmesek tudják megmutatni az embereknek a barlang szépségeit. A Rózsadomb tetején nyíló Józsefhegyi barlang képződményei a legcsodálatosabbak. A 60 méter mélyen fekvő, a barlangot felfedező csoportról Kinizsi pályaudvarnak keresztelt terem egyike a világ legnagyobb hévizes eredetű barlangtermeinek. A barlang falait kalcit, aragonit, gipsz és barit kristályok borítják. Mint ahogy a barlangkutatásnak, ugye a barlangi filmezésnek is egy különösen nehéz ága a víz alatti barlangoknak a bemutatása. Maga a barlangi merülés, búvárkodás is a legveszélyesebbek közé tartozik, a zárt tér miatt. Ha minden jól van előkészítve, akkor sikerülni fog, különben pedig kudarcra van elhoztatva. A barlangi forgatás azt gondolom a legnehezebb. Mert hogy nagyon gyorsan leromlik a látás. Filmezni a nulla fény miatt pedig még nehezebb. Limitált idő van, ugye a gázkészletek miatt. Itt található Budapest föld alatti világának leghihetetlenebb látványossága. A Molnár János barlang az egyetlen olyan barlang a Rózsadombon, amely a karstvíz szintje alatt húzódik. A legfontosabb az, hogy meg kell tanulni jól úszni, lebegni a kamerával. Sokkal jobban lehet megtartani, megfogni, könnyebb vele a filmezés, kevésbé mozdul be. Az Ámbrásszetek nagy, összetartó, hierarchikus családokban élnek, ahol a legnagyobb hím a vezető. Mára már természetes ellenségük nincs, de az ember évszázadokon keresztül veszélyt jelentett számukra. Ámbrásszeteket meg kell közelíteni, amennyire csak lehet. Ezek az óriási tengeralattjáró méretű állatok, amilyen ijesztőnek tűnnek elsőre, annyira félénkek. Nem lehet készülékkel merülni, tehát magyarul szabad tüdővel kell filmezni őket. Volt olyan nap, hogy 40 beugrás volt csónakból, és abból 2 percnyi felvétel sikerült. Az Ámbrásszettel, mikor szembe találkozunk, egy pár méterről meglát minket és lemerül. A természetfilmnek az a szerepe vagy fontossága, hogy olyanra hívjuk fel a figyelmet, amit az emberek nem szívesen vesznek észre, vesznek tudomásul, hogy mi a természet részét képezzük. Természetfilmek általában is felhívhatják a figyelmet olyan problémákra, amik esetleg az emberek máshogy nem értesülnek. Tudjuk, hogy mi van a bálnákkal a sarkvidéken, és hogy milyen veszélyes az elefántcsontkereskedelem. Kongó 2002.
Az elefántcsontkereskedés tilalmát az 1980-as évek végén azután vezették be, hogy katasztrofálisan csökkent az elefántállomány. Akkoriban évente 70 000 állatot öltek le az orvvadászok. Az elefántok agyaráért folytatott hajsza annak ellenére folyik, hogy a veszélyeztetett fajok kereskedelmét szabályozó nemzetközi konvenció a Washingtoni Egyezmény listájára 1989-ben felkerült az elefánt is. Sokszor tanácsosabb egy kamerás embernek csöndben maradni és csak rögzíteni. Ott van például Sásdi Zsoltnak több cápás filmje, amiben megjelenik az, hogy a cápaúszony kereskedelem és az úszonyozás milyen veszteséget okoz a cápák között. A cápaúszony kereskedelem virágkorát éli. Az évente leölt cápák száma világviszonylatban meghaladja a 100 millió példányt. A cápaúszony kereskedelemről szóló filmünk is egy figyelemfelhívó, mert lehet, hogy emberek hallanak erről a problémáról, de még nem látják, nem szembesülnek vele, akár egy filmen keresztül, addig nem érzik át ennek a súlyosságát. A természet- vagy környezetvédelmi filmeknek talán ez a kulcsszava, figyelemfelhívás egy élőhelyre, egy fajra, és akár egy szennyezésre. De ha önmagában csak felmutat valamit, már az is egy nagyon jó dolog. Ha egy természetben készült film nem is természetvédelmi problémát mutat meg, már akkor is sokat tesz a környezetvédelemért. A PET palackok és a nejlonzacskók megeszik a világunkat. Igen, teljesen jogos megmutatni a valóságnak azt az oldalát, amit talán nem szeretünk látni. A dokumentumfilmezések egy nagy dilemmája az, hogy az ember csupán megfigyelő abban a helyzetben, vagy be is avatkozhat. Hitelesnek kell lenni. Valamit tenni kell. Hát itt van minden. Olajos kanna. Na ez tuti nem magyar. Ilyen nincs itt van. Nézd, ez bor. Szőlő. Amikor egy dokumentumfilmes találkozik egy ilyen helyzettel, felmerül a kérdés, beavatkozzon-e. Csak örökítse meg a látottakat és juttassa el a felvételeket minél több emberhez? Vagy gyűrje fel az ingúját és csapjon bele? A tisztaszennyezés az olyan volt, amit se a Zsolt, se én egyszerűen nem tudtunk ölbetett kézzel nézni. Elképesztő mennyiségű hulladék kerül a vízbe. A tisztaszennyezésnek, vagy bármilyen más környezetvédelmi probléma bemutatásának abszolút van jogosultsága. Igenis történhet olyan, hogy a filmesek pusztán azzal, hogy dolgoznak, és ott a helyszínen vannak, és esetleg néha magukat is lefilmezik, pozitív változásokat érnek el a környezetben. PET kupa a mi filmműhelyünk kezdeményezésére jött létre 3-4 évvel ezelőtt. Környezetvédelmi akciót indítanak, ami utána pont azért lesz népszerű, mert olyan szépen van megfotografálva, olyan jók a képek, annyira hívogató az egész, hogy az emberek úgy érzik, hogy rendben van, csatlakozom, én is csinálok valamit. Az biztos, hogy azt az oldalát is szépen kell megcsinálni. És ez a nagy kihívás. Hogyan tudsz egy alapvetően csúnya vagy visszataszító dolgot, ami legyen mondjuk egy kis bogár, vagy egy tiszai szennyezés, úgy megmutatni, hogy az lekösse, az beszívja a nézőt, és azt mondja, hogy fú, ezzel én is akarok valamit kezdeni. Hát ez egy kemény dió. Tehát ilyen értelemben jogosult az a film, amelyik a rossz oldalát mutatja meg az életünknek, és arra biztat, hogy ezt meg kell változtatni. És adott esetben ötletet vagy javaslatot is ad arra, hogy hogyan lehet ezen változtatni. A projektben résztvevők munkája mellett társadalmi összefogásra is szükség van. Nem csak azt kell tudatosítani, hogy a ragadozók nem kártevők, nem ellenségeink, hanem azt is tisztán kell látni, hogy az illegálisan tartott mérgek időzített bombaként ketyegnek. Nem kell feltétlenül riogatni a klímaváltozással, hanem egyszerűen valamit mutatni a természetre, összefüggésekre rávilágítani, és már egy csomót tesz. És akkor is hiszünk annak a természeti környezetnek a megvédésében, megismertetésében, hogyha bizony az néha a visszaigazolások szerint egy sziszi-fuszi munka. Az pedig, amikor a természetfilm hatékony eszköz tud lenni a környezetvédelemben, az fantasztikus és nagyon ritka. Az, hogy a természeti környezetünket megvédjük azzal az eszközzel, amit természetfilmnek hívunk,
Az néha ilyen Jedi lovagnak beillő feladat, hogy akkor is csináljuk, és akkor is tudjuk, hogy az jó, és annak van célja. A természetfilmes nem veszélyeztetheti a vadon élő, természetben boldoguló élőlényeknek a szaporodási sikerét, a túlélési esélyeit. Ezt nem tudjuk a Jóistennek megfizetni, ilyen szép ízű. Egyszer megfigyeltem egy lószúnyogot, hogy táplálkozik a harmadcsebből, hogy iszik, és ezáltal ő is része a víz körforgásának. Igen, az az egy csepp is számít, amit a lószúnyog felszív magába. Nagyon jó ötlet volt annak idején a TGM-mel együtt ezt elindítani, elkezdeni. Hogyha valaki pályát elkezd és úgy dönt, hogy természetfilmekkel kezd foglalkozni, akkor annak megpróbálunk azzal segíteni, hogy lehetőségeket adunk neki. És azért ez egy jó dolog, hogy ez a filmműhely ezeket a lehetőségeket meg tudja adni.